Hello, Ken vagyok. Szia, Barbie vagyok. Jó, üdvözlök. Na. Mizu, holnap, vidéki vagy? Vidéki vagyok, igen, nádaljai. Jaj, te is lusi vagy, nincsen munkli, hát nagyon jó. Nagyon jó, köszi, nagyon örös vagy. Szoktál táncolni? Hogyne, persze. Gyere, táncoljunk. Jaj, de jó. Ez a lassú szám annyira jó. Jaj, fú, de megijesztem rá. Jó, hozzá a testemhez. Jaj, nedves lettem. Jaj, buksi. Hú, várjál. Jaj, lesúszok. Hű, milyen szép melléd vannak. Azt a picsa. Jó. Jaj, húsom. De jó vagy. Itt lakok egy köpésre. Jó, hát gyere, menjünk hozzád. Jó, Gyere, jó. Mit akarsz csinálni? Ó, de szexi ágyikod van. Nem jössz ide mellém? Nem jössz ide mellém? De, Buksi, jaj, de aranyos vagy. Jó, jaj, Buksi, mit fogtál meg? Jaj, véletlenül. Jaj, de kemény mellék vannak. Szilikon vagy igazi? Jó, Ken, olyan kis húcút vagy. Jaj. Ó, de jó vagy. Hú, Ken. Ne siess annyira. Várjál, segítek, huncutkám. Várjál, tudsz magát. Van be, bazzag. Megszínű vágni vagy. Úgy, kitekedem. Ó, Itt van. Igazi kemba vagyok. Várjál! Jó, elkezd berakom a lábon, akkor jobb vagyok. Gyere. Jó. Nem ügyes vagy. Azt a picsa. Jaj, de jó vagy. Cica. Gyere, segítek rajta. Jó. Gyere. Jó, az Istenem, megves vagyok. Jaj, most. Jaj, de jó vagy. Ez jobb van, mint a tegnap este. Cica. Látjuk poszt. Jó, annyi férve. Ken. Most. Kapd rá, Blitz. Gyere. Összekedted az arcomat, te férfi állat. Hát nős, te játékos nős. Jó, de. Ott anyuk üzélni.